És még itt a... Mindenki, hajrá! Szerinted ez elég, vagy több? Ha? Én hogy vagy? Jól vagyok mindenki, köszi szépen! Kövess be YouTube-on. Van nyugi, én nem mutatom. Tessék. Okay. Mindenki, nézd milyen sok kukorica van. Impress me much. Oh, oh. Köszi a szót, már rendben. Nézd milyen. Köszi a követés, Bence. Kettő még van, kettő. Kukoricák. Nézd milyen sok. Mindenki bekövetsz engem YouTube. Magyar Falvi Hét.